12. Most kell megnyomni! Most kell megnyomni, chat! Gyerünk! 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 Már vámozódásra készítem a kezem, gyerekek! Nyomassuk! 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 16 ismételten. Itt a Hunter-ös tutit, és nagyon finom. Köszönöm szépen. Tuttisok.hu-n bárki megrendelheti, srácok. Rengeteg kisboltban van már, keressétek, kérjétek, Kosanokba is érkezik. De a Tuttisok.hu-n bármikor meg tudják rendelni magatokat. Gyerünk! Most már meg... Vamos, Hunter! Tudtig nem hittem el most már, amíg meg nem történik, chat. Ott is van. Ott is van. Hogy halljam, mennyi az a számot, te? Vamos! Pörgetni, mint a rohadt élet. Vamos! Pörögjön a chatre! Ahogy mondta Hunter, nagyon satisfying. No, Erről van szó, hogy átfordult egy 100-as lépésre. nézzük a chatet. Félmilliómodig, írjátok le a chaten. Írjátok le a chaten. Azt a rohadt srácok, megvan! Félmillió feliratkozó. Félmillió. Félmillió. És ez még mindig nem a vége. Ez még mindig nem. Ez még mindig nem. Vamos, Hunter. Óriási Csúmi. lábújú pöröket a chatre, gyerek! Jó, pörögjön, pörögjön. Hello, hello.